Egy kicsit kibikókáznak ők is, most pedig megkérném a zsűri által kisorsolt sorrendben a csapatokat, hogy vonuljanak a helyszínre. Először szólítanám Csúcsos Depónia csapatát, a Hegyesvalmi csapatot. Legyen kedves felvonulni a 32-es vágányhoz. Őket kérem már és kövesse a Talp Bakopánycsok csapata Kiskunfélegyházáról. Ők a MÁV FKG Kft. Egyik csapata. Segítik annának olvasása. Halljuk, azt hiszem, hogy mindenképp felvezető notájuk van. Ez a gyűjtés biztos pluszpontokat fog jelenteni. Következő csapatot kérném a Hegyes Halom PPP Kft. Csapata. És egyben itt kérném, de már látom, a csapatvezetők, munkavezetők is elindulnak innen a hajtályról, a hídról, a saját csapatukhoz. Következő csapatot kérném a Kalári, ők Sorváról jöttek a Gesep vasút képviseletében. Őket követi a Palóc, aláverő legények, Alasagyarmatról. Majd következett Szentfőrincről a Kavics-Zörgető, szintén a MÁV FKG csapataté. Itt mint látják, minden második vágány lesz a munkavágány. Most egy kicsit nagyobba fogunk, kis technikai problémákat is figyelembe véve, mert a következő munkavágányunk, ahova kérnénk a Szavária Krampácsoló Légió felvonulását, akik Balatonfüredről jöttek, az ő vágányuk a 15-ös vágány lesz. 15-ös. Én a magam és a szervezőbizottság nevében minden csapatnak nagyon jó munkát, sikeres szereplést, érjék el azt a kitűzött célt, amit itt ma szabadidejükből azért áldoztak föl, hogy úgy a szakmai, mint összességgel a kedves elnézést laikus közönség részére is mutassanak valamit a szakmák szépségéből, amelyet, mint mondottam, volt Iker Tibor kollégám, aki már itt áll a 27-es vágányban fog elmondani. Utána látom, hogy minden csapat a helyén van, és a csapatvezetők és a csapatuknál van. Én megadnám a jelszót a kezdésre. Elkészülni, rajt! Köszönöm, a mozdony trükkből a jel. Óra indul! Halló! Köszöntöm én is a harmadik kampányverseny győzőit. Azt megmondottak a megtisztelő feladat, hogy kommentáljam a kedves nézőknek a versenyt. Először arról, hogy a trampás verseny, mit is jelent az, hogy trampásolás? Ez nem más, mint a zajjaknak a kézi aláverése. Ezt majd a verseny második részében fogják látni, amikor kicserélik a zajjakat. A versenyfeladatban minden csapat 4 darab ajnak a cseréjét kapta feladatul, ezeket kell kicserélni és a végén aláverni. A zajak, mivel ilyen szűk helyen vágányon vannak, csak úgy cserélhetők ki, ha ehhez azt
a színszálat, amelyik vannak, ezt leszedik. Mint Virágos is mondta, csak hagyományos kézi szerszámok használhatók, tehát a jelenleg már elterjedt fűképek nem használhatók, csak a klasszikus eszközök. Minden csapat ezekkel az eszközökkel kezdte meg a munkát, mint látszik, nagyon nagy elánnal nekiálltak. Ugye az első munkafolyamat jelent, hogy le kell szedni az aljat fölül a színt. Ehhez le kell oldani a heledet, ki kell szedni a csavarokat, és egyszer lehet leszedni a színt. Mint látszik, minden csapatnak igazából két vágány áll rendelkezésére, az egyik, amelyben dolgozik, és a mellette levő magasabb számú vágánynál az, ahova pakolhatják az anyagokat, és vehetik a vágányokat, ugye a kifedett alkatrészeket. Mint láthatók, itt a legmagasabb szám a hegyeshalmi csapatnál, ezek a leerősítések, klasszikus régi leerősítések, tehát még a klasszikus sínszeg is előfordul, amelyeket ki kell szedni. Hát ezek ma már csak itt a múzeumban is, a múzeum területén találhatók meg, és most itten is kikerülnek már a vágányokból, és helyükre már síncsavaros leerősítés kerül. Megpróbálok úgy végigmenni a csapatokat egy kicsit bemutatni. Minden csapatnak volt lehetősége, hogy néhány sorban írjon magáról egy bemutatkozó sort. A pontozás úgy lesz összeállítva, azért elmondanám, hogy vannak az objektív pontszámok, ez az egyik elem, hogy mennyi idő alatt végig kell ennek a 4 darab aljnak a cseréjét. Ugye, mint látszik, hogy nem egyforma helyen vannak az aljak, ezért a zajcseréknek a vágányai sorsolással kerültek eldöntésre, hogy ezzel ne legyen az, hogy előre köztetik a vágányokat, és a első értékelés szempont a zajcserének az idő tényezője lesz. A másik objektív tényező az a bizonyos rampátolás, tehát aláverés után a zajjakra felszerelésre kerül egy mérőszerkezet, amelyben megvizsgáljuk azt, hogy egy mozgó súlya alatt mennyi süllyed le a vágány. Az hogy sikerült nekik aláverni, milyen jó minőségben sikerült aláverni. Igazán jó munkánál ez 1-2 mm lesz, reméljük ezt minden csapat hozni fogja, és ezek a milliméter értékek is pontként kerülnek értékesre, hogyha pontszám levonásként, ugye ez hibának számít. És van egy harmadik értékelési tényező, ez egy szubjektív, a munkavégzésnek a látvány elemei, ezt a csapatokból összeállított zsűri ítéli meg. Minden csapat delegálhatott egy zsűrit, és természetesen, akik átviszemmel figyelik a másik csapatot. Mint már ez a harmadik rampás verseny, nagyon fontos megemlíteni, hogy ez az első, amikor ilyen nagy számú, tehát 7 csapat indul, ezért is kellett az egyik csapatnak már kicsit a szélére csúsznia, hogy tudjunk nekik vágányt adni. És így mindkét vasúttársaság, illetve a nagyobb vasútépítő cégek is képviseltetik magukat a versenyen. A 32-es kapunál, most pillanatban keresem a papírjaimat. Van a Hegyeshalmi Bukros Epólia csapata, ők a MÁV Zrt. Hegyeshalmi szakaszáról érkeztek. Felolvasnám, hogy mit írt a csapat magáról. A fenti csapat mértelmet vissza arra, hogy 6 fő 40 év alatti munkavállaló, ugyanakkor 20 év feletti munkaviszonnyal rendelkezik. Szinte iskolapadból kerültek a Hegyeshalomba fütisztítónak. Maradások nagymértékben köszönhető az akkori vezetőknek és a jó kollektív közösségnek. Senki ne gondolja, hogy könnyű volt a fiatal ifjú munkásokat betörni, és nagyon korán követtek el különféle szintezéseket, többek között a nyári időszak alatt felgyújtották a tarlót. Egy alkalommal rájuk felügyelőt bezárták a pályadőt fedett G-sorozatú kocsiba, és a kallantyút is ráfordították. A G-kocsira annyit, aki nem ismertet, hogy teljesen zárt kocsi, tehát holra valakit bezárnak, az nem tud kijönni. Hamar meggyőztettek a felelősségre vonás légkörével, ugyanakkor tudatában voltak annak, hogy korruptnál fogja nem büntethető. A csoport
volt arra is büszke, hogy mások érdemeit nem becsülve, hogy országukban elsőként 160 km/h sebességű vasúti pályafenntartás hiba és zavarelhárítási munkáit végzik el. E tevékenység teljes embert kíván, amit másként nem lehet eredményesen végezni, a hittel, szeretettel és odaadással. Állomások forgalma a két hatály irányában, Osztrák, Szlovák és Szombathely felől nagynak mondható. Ebből következik, hogy a pálya felületére az év minden napján szükség van, mert így érhető elő az üzem és a forgalom biztonság. Ez volt tehát a Kucsózsepő csapata, aki a 32-es vágányon dolgozik, és én is gyorsan kiugrok, mint látható, hogy most kezdjük meg a sínszálnak a leemelését. Ez a sínek kicsit, hogy szakva is legyen benne, egy 48 T sír, átmeneti sír, mint látható, az egyik fele az 48 rendszernek, 1 méternek 48 kg a súlya, tehát azért, ha most megnézzük, ezt hány embernek kell emelni, nem kis terhet kell itt megemelni. A másik része, ez C-rendszerű, ez valamivel könnyebb, csak 32 kg a súlya. Mint látható, át is rendeződtek gyorsan a munkások, hogy a nehezebb oldalra ment a két páros. Ott egy olyan még fennmaradt a sínen, azt is emelték, tehát ők már a sín leemelésénél tartanak. Látszik, hogy a csapatok nem egyforma technológiával dolgoznak, mert itt például láthatjuk, csak a színeket szerelték le. Van olyan csapat, ahol már közben párhuzamosan folyik az aljak kiágazása is. Ez a párhuzamossággal lehet talán egy kis időt nyerni. A következő csapat a 30-as vágányon végzi a színcserélési munkát. Ez a talpakopáncok csapata. Az rövid egy kis információjuk. Itt látható a rettenthetetlen, a hihetetlen, az utánulózhatatlan Kiskultéretházán méltán világhírű talpakopáncok, ajtcserélő, lóvörgető zenekar és sinész társulat élükön a több mint negyedszázadik vasutat elrettentő múlttal bíró hangemberrel. A zenekar tagjai Sákányon, Cigányfúron és telefonkulcson mutatják be a Kutyafarka című aláverési művet. Produkciókkal bejárják a Dél-Alföldet, fajszerékkel már széles fővázos határait is döngették. Sini tanodák hölgytagjait szeglédé kannával kísérik őket. Csak ma, csak itt, csak önöknek adják elő a lélegzetállító mutatványokat, szédítő tempóban, grandiózus szervezéssel, a 113%-ot messze túlságolva. Felszerekelnek a nagyra becsült és nemes ellenfeleikkel, belülkelkedő rajtuk rozsdás csavarokon, borhattalpákon, hogy varázsolják újját rószerint hagyatékát. A bemuló ritmusok az volt, hogy ténylegházi legények, jaj de nagyon szegények, pénzért nyúl a zsebébe, selje zsebébe, pacak akarnak eszébe. Aki eltűnál facsap az az, amit a talpákban a lyuk eltörésére használnak, amikor a talpák újra felhasználásra kerülnek. Ezt itt most a munkafolyamatokban nem kell elvégezni, mert a használt talpák nem így kerülnek ide előzítésre. Látszik, ez a csapat is elérte, tehát ahogy megy, ők is leemelik a szint, de ők már megkezdték valami ezt a kiágazást, a szabályozáshoz és a rajcserülési munkákhoz. A következő csapat a 28-as kapitányát. A Modas csapatban, ők a Vasútépítő Kft. Csapata. Gyorsan elmér, nehogy véletlenül számfogják, hogy mi akadázom a versenyt. Ők nagyon jól állnak már a munkákkal, a sínt leszették, sőt már az új aljaknak a beszállítását végül. 30 éve Győrben összeállítottuk, azóta több 10 kilométer összevágást építettünk. GMK-ból, Kft-ből, majd Nagyvállalat a mi csapatunk, maradt vasútszereplő, felidézhetetlen vadcsapat. Aki a kihívásokat keresi,